Lezárták az utakat, kitárcsázták a biobúzát, elindult a földfoglalás Kishantoson. Az új bérlők akcióba léptek. Ezzel viszont kárba vész az a munka, amelyet a Kishantosi Vidékfejlesztési Központ 21 éve végez. A nyertes földbérlők úgy érzik, a most felszántott földeket jogszerűen használják, a régi gazdák ennek az ellenkezőjét gondolják. Török Réka riportja. Éppen a Kishantosi Nonprofit Kft. Ügyvezetője próbálja bizonyítani a saját igazát az egyik új tulajdonosnak. Gyakorlatilag egy folyamatban lévő bírósági ügyben önbíráskodás folyik ezen a területen. Két oldal, két állítás. Valakinek igaza van. De kinek? A kishantosiak védik a területüket. Azt a területet, amelyet 21 éve művelnek 452 hektáron, vegyszermentesen. Tavaly ősszel vették el tőlük az állami földeket, mert a földbérlet pályázatokon veszítettek. A Nemzeti Föld Alap a mai napig nem számolt el velünk, amíg nem fizetik ki az előző használót, addig joga van birtokban tartani azt a birtoktárgyat, mi ezt tesszük. Per is indult az ügyben, a kishantosiak ugyanis nem hagyják annyiban. Tárgyalás még nem volt. Itt vannak az idéző végzések, hogy még csak most lesznek majd a tárgyalások. Ugye például Barabás János úr, aki itt önöknek nem adott interjút, április 25-én lesz az a tárgyalás a bíróságon, ami hát eldöntheti ezt a birtokvédelmi ügyet. Amíg nem dől el, értetlenül állnak a történtek előtt. A földpályázaton nyertes nagygazdákat hiába próbáltuk megszólaltatni, nem nyilatkoztak, csak veszekedtek. Bitai Márton, a Vidékfejlesztési Minisztérium államtitkára szerint a Nemzeti Földalapkezelőnek nincs köze ahhoz, hogy a helyi gazdák megkezdték a szántást, de hozzátette, hogy jogszerűen használják az általuk elnyert földterületet. Ha abban reménykednek, hogy megnyerik, akkor miért szántják be a kikelő búzát, akkor miért teszik tönkre azt a termést, ami esetleg nekik lenne termés, ha meg nem hisznik az igazukba, akkor hogy merik ezt megtenni? Ezt már a Greenpeace kérdezi felháborodottan. Ők egyébként a Magyar Természetvédők Szövetségével közösen fújtak riadót, és tettek feljelentést az ügyben hűtlen kezelés miatt. Greenpeace már tavaly őszóta harcol azért, hogy Kishantos megmaradjon, hiszen minden olyan értéket képvisel, ami a jövő szempontjából fontos. A Greenpeace csináltatott egy közvéleménykutatást, amelynek az lett az eredménye, hogy a lakosság több mint 70%-a, 76%-a úgy gondolja, hogy Kishantosnak vissza kell kapnia a földjeit. Ezzel az együtt PM és az LMP is egyetért. Egészen felháborító módon az elvetett bio minősítésű búzát tárcsázzák éppen, vagyis teszik tönkre. Mégpedig meglehetősen agresszív módon körbezárták magukat. 15 éve vegyszermentesen művelt földekről van szó, szóval most itt éppen majd megnézhetik, ahogy elüt engem az autó. Tehát ilyen agresszióval közlekednek egyébként. Az Együtt PM szakpolitikusa szerint ez politikai bosszú, ráadásul a mostani bérlők alaptalanul nyerték meg a pályázatokat. Olyan cég is nyert, ami a pályázat beadásakor még egészen más volt a székhelye és más volt a tevékenységi köre. Az Együtt mellett az LMP szerint is elfogadhatatlan a pusztítás. A zöldek szerint felbecsülhetetlen mértékű az eszmei kár, amelyet az új bérlők okoznak. A Vállalkozók Érdekvédelmi Szövetségének elnöke szerint bűncselekmény, amit az új bérlők tesznek. 20 évi biogazdaság építési munkát pillanatok alatt tönkretenni, ez egy olyan felháborító bűncselekmény, aminek megfelelő büntetése sincs. Majd hozzátette, hogy meg fogják keresni a gazdákat, és kérdőre vonják őket. A teljes területen lévő növényállomány egyébként több mint 140 millió, a búza pedig 9 millió forintot ér. A régi bérlők fiataloknak szerették volna továbbadni a gazdaságot, ez most úgy néz ki, nem sikerül. Török Réka, Hír 24.